Szigetvári történet következik, méghozzá annak kérdése, hogy zsarol-e valaki valakit, mert hogy minthogyha ez így néz neki, Berkesz Balázs a vendégünk, jó reggelt, de hát közben nyilván az a polgármester, akit megválasztott Szigetvár népe, ezt egyáltalán nem így gondolja. Ő miért gondolja úgy, hogy ő meg van zsarolva, vagy hogy ő zsarol másokat? Mert négyünknek ezt állította egy tárgyaláson itt az önkormányzati mai alkülőjes előkészületeként. Tehát gyakorlatilag négyünknek egyértelműen azt állította, hogy az a feltétele a Fidesznek, hogy legyen egy alpolgármester, és például én személy szerint ne lehessek külsős alpolgármester. És hát ezt gondolom, ez az első feltétel, és aztán utána majd nyilván mindig az lesz a feltétel. Van egy előzménye, ugye hát lehetett volna is az MSZP és a DK által támogatott polgármesteri jelölt, de ők úgy döntöttek, hogy az állatorvost dr. Vas Pétert választják, és Vas Péter meg is hálálta ezt, mert megnyerte a választást. Joggal gondolják, hiszem én azt, hogy ezeket a pártokat képviselve ül a polgármesteri székbe, de ő most néhány írásban azt fogalmazta meg a sajtó számára, hogy minthogyha a Fidesz-szel paktálna le az ellenzék helyett. Az igazság az az, hogy nyilván jogos a félelme a polgármester úrnak, vagy legalábbis jogosan gondolhatja azt, hiszen Orbán Viktor és más fideszes politikusok is állították többször azt a kampányban, hogy csak akkor lesz pénz, hogyha ők lesznek hatalmon az önkormányzatokban is. Én gondolom, hogy ebben a kétségében keresette meg ő ezeket a fideszes politikusokat, viszont az, hogy egyébként nem csak egy fideszes alpolgármestert szeretnének ők, hanem még egyéb módon is beleszeretnének szólni az önkormányzat ügyeibe, szerintem túlmegy minden demokratikus eszmén. És hát nekünk ezt állította egyértelműen. Én sajnálom, hogy ő utána ezt letagadta, mi segíteni szerettünk volna neki azzal, hogy a nyilvánosság elé vittük ezt az ügyet, hiszen tulajdonképpen annak a Szigetvári Emberekért Egyesületnek, aminek én is tagja vagyok, a 8-ból 7 képviselői helyet sikerült megszerezni a Szigetváron. Ő az MSZP és a DK támogatásával független polgármester jelöltként lett polgármester. Én azt gondolom, hogy ez egy elég egyértelmű felhatalmazás arra, hogy annak a Fidesznek, akinek csak egy képviselőhelyet sikerült megszerezni egyet a kompenzációs listán, annak nem feltétlenül van irányító helyzete. Azon a Szigetváron, ahol több százmillió forintos adósság keletkezett ebben az utolsó egy évben a tájékoztatás alapján, amit most kaptunk a választások után, és hát egyébként romba tervezik dönteni a Szigetvári várat, eltüntették az Rényi szobrot, és számos olyan arcátlan dolog történt, ami nem alapozza meg azt a bizalmat Szigetváron, hogy ők most a várost vezessék. Hát nem vagyok benne a szigetvári belső ügyében, a romba döntött váron akadtam fenn egy pillanatra, ezt ki akarja romba dönteni? Hát most ez a kicsit képi túlzás volt, de az a helyzet, hogy egy gyufáskatuját szeretnének oda beépíteni, egy elég nagy gyufáskatuját, ami nem illik oda. De erről beszélgettünk a kollégájával legutóbb itt az ATV stadionban, nem szeretném elvinni a témát. Én azt gondolom, hogy nem így szabad vezetni egy várost. Én területfejlesztési szakemberként láttam azt, hogy hogyan működnek fideszes önkormányzatok, láttam azt, hogy hogyan működik egyáltalán a területfejlesztési politika Fidesz kormányzása alatt. Nem úgy működik, hogy egy bármilyen fideszes alpolgármester oda kerül. Ezzel még nem is lenne baj, mert én is azt gondolom, hogy béke kell ebbe a városba, és hogyha az a béke záloga, hogy legyen egy tisztességes fideszes alpolgármester a városnak, akkor az szerintem elfogadható kompromisszum. A probléma az, hogy ezen túl is bele akarnak szólni ügyekbe, például abban, hogy ennek a hétfős többségnek, aki van ebben a képviselőtestületben, ki lehet az alpolgármester, vagy ki az, akit ők szándékoznak ide vinni. De ezt honnan tudja? Mert ezt állítja a polgármester. Aki egyébként meg azt mondja, hogy ő ilyet nem mondott. Négyünk előtt ezt mondta, tehát adott esetben én azt mondom, ez perképes, de nem szeretnénk ideig eljutni. Jó, de erre én azt mondanám, hogy ezt intézzék el egymás közt, a gyakorlatot nézzük. Tehát ugye a gyakorlat az, hogy van egy képviselőtestület, ott van egy elnyomó, túlsúlyos többségük. Tehát ott hogyha valaki valamit önök nem akarnak megszavazni, akkor az nem lesz. De mi nem ezt mondjuk. Ezt én értem, de tehát oda kerül egy fideszes alpolgármester, mit tud tenni a képviselőtestület és a polgármester ellenében? Én azt gondolom, hogy ez minden alkalommal utána egy következő helyzetben egy újabb zsaroló pozíció. Hogyha ti más szeretnétek csinálni, mondjuk egy átvilágítást, mind ahogy mi ezt szeretnénk, ne csináljátok meg az átvilágítást, vagy ne legyen következmény. Minden alkalommal el lehet mondani, hogy nem lesz pénz, gyerekek, hogyha ezt csináljátok. Nem lesz pénz, hogyha nem azok a személyek fognak különböző pozíciókba bekerülni, akiket
mi szeretnénk. Botka Lászlótól nem pénz, tudjuk, akkor aki ugye Szegeden ezt elég jól műveli, ezt a műfajt, hogy a pénz az nem a kormánytól van. Pénz az Európai Uniótól van, meg a saját bevételekből, tehát hiába mondja a fideszes alpolgármester, hogy a gyerekek, nem lesz pénz, lesz. Mi is ezt mondjuk. Hát akkor, azt mondjuk, hogy nem szabad nem ennek befeküdni. Igen, viszont azt gondolom, hogy eléggé szemtelen dolog ezt csinálni. Nem értjük egyébként, hogy a Fidesz hogy gondolja ezt, illetve azok a fideszes politikusok, akik ezt kérték. Nem lehet, hogy próbálkoznak és ennek túl érzékenyen reagálnak, ahelyett, hogy egyszerűen visszautasítanak? Vissza lesz utasítva, én azt gondolom, ez a egész történet. Nem szabad ezt tenni, és mi azt fogjuk tenni, amit egyébként ígértünk a választóknak, átlátható módon, demokratikusan, a közösséget bevonva az ügyekben, mind, hogy ezt egyébként most is tesszük, visszük majd az ügyeket, illetve azok a képviselők, akiket megválasztottak. Nem az lesz ennek a történetnek a folytatása, hogy most jön a fideszes a városi irodavezető, vagy a polgármester jelölt, ő ilyet soha nem mondott, állítja. Kérdezzük meg a polgármestert, mi megkérdezzük a polgármestert, ő nem emlékszik rá, hogy önöknek, négyüknek ezt mondta valaha, és akkor ez a dolog, ez így elkezd keveredni, és ahelyett, hogy béke lenne, egy folyamatos háborús. Igen, ez egy szerencsétlen dolog. Mi szeretnénk, ha béke lenne. Én azt gondolom, hogy az, hogy ezt ki lehet tárgyalni, hogy ez a dolog megtörtént, vagy legalábbis a polgármester úr állítása szerint megtörtént, nekünk ezt mondta, még egyszer mondom, ez egy lehetőség arra, hogy a helyi fideszes vezetőkkel leültek erről beszélni. A helyi fidesz szétesett tulajdonképpen. Hát akkor mitől félnek? Nem is tőlük félünk, hanem őnekik sosem volt egyébként olyan lobby erejük, ez látszik egyébként azon is, amit ebben az elmúlt 4 évben tudtak vinni. Nem tőlük tartunk, hanem azoktól a fideszes nagykutyáktól, akik ott a környéken mozognak. Hát és akkor velük is kell beszélni, nem? Azt gondolom, hogy ez nem a mi dolgunk, egyébként meg nem hiszem, hogy érdemben fognak velünk beszélgetni ezekről az ügyekről. Hát de legalább próbálják. Megpróbáljuk természetesen. Kedvéért. Azt szeretnénk, tisztességes várost, tisztességes fejlődő várost. Úgy legyen, ezt kívánom Szigetvárnak. Köszönöm, hogy eljött hozzánk. A híradóval folytatjuk a műsort.